ezen a rövid prologon egy utcai autóval is végig lehetett volna menni, nem volt kihívás a tereprali autóknak. Viszont nekünk sajnos van egy kis gondunk, és 11. helyet csíptük el, ami nagyon nem az, amit szerettünk volna, meg amit mi tudunk egyébként. A motor problémánk van, és most a srácok beleugrottak a kocsiba, gyorsan megnézzük, hogy mit tudunk tenni. Nem nagyon értjük, nincs erő a motorban. Számomra ez érthetetlen. Most megkeressük, hogy mi a baj, megcsináljuk. Holnap a 11. helyről majd felzárkózunk. A navigátor, akivel megyek, ő életében először ül gyakorlatilag ilyen autóval, úgyhogy gyakorlatilag most tanulja ezt az egészet. Úgyhogy ennek megfelelően azért nem mentük a legjobb időt, amit tudunk, de ettől függetlenül jól éreztünk magunkat. A második etapban a promóciós prológ alatt már nagyon jól teljesítettünk, úgyhogy szeretnénk fejlődni egész hétvégén. Hát ez egy rövid kis szakasz volt egy sár, abban mindenki beletette az autót, ahogy látom, úgyhogy de élveztük. Like a Blu-ray, picture my master call me Kanye. Now break it to the left, to the brick, hey. Now break it to the right, to the brick, hey. Now break it to the front, to the brick, yes. To the brick, to the brick, to the brick. Now break it to the left, to the brick, hey. Now break it to the right, to the brick, hey. Now break it to the front, to the brick, yes. To the brick, to the brick, to the brick. Keep your worries away. Stepping out the club, you want me break all day. Jó volt, navigációs szempontból abszolút élvezhető volt, nagyon nagy volt a meleg, de az mondjuk mindenkinek. Fontos az itiner, szeretünk itt járkálni, jönnek a meglepő gödrök, nagyon sokat változott az első körhöz képest a második körön a pálya, de szeretjük, mi is sokat gyorsultunk rajta, a második körrel semmi problémánk nem volt, az végig élvezhető volt, és tudtuk a tempónkat autózni. Az első körön berumlisztunk, utána berumlisztunk, minden bajunk volt, de kezdünk szépen úgy fölzárkózni az elejéhez. Folyamatosan gyorsultunk, és nekünk ez volt a fő cél. Ismerjük meg egymást, meg barátkozunk a navigálással, a pályákkal, ismerkedjünk az autóval, úgyhogy igazából adtunk másoknak perceket, félperceket. Ez is jó, de nem ez a célunk, hanem az, hogy gyorsuljunk magunkhoz képest. Az elején voltak még kisebb nehézségek, de így a végére azért sikerült szerintem egész jól összehangolnunk egymást, és így egész jól sikerült navigálnom a végére már, úgyhogy nem voltak problémák. Elég álmosan kezdődött nekünk, elég keveset aludtunk, úgyhogy az első szakasztól kicsit tartottunk, de egész jó időt mentünk, a tegnapi időnket meg tudtuk javítani, és ez volt a fontos. Egy-két hiba volt az első, a délutáni első részben, de utána a második részben már jól tudtunk menni. A délelőttről pedig nekem is hasonló a véleményem, hogy jól jött volna még egy-két óra alvás, mert elég fáradtak voltunk.
Végre tudtunk tempót autózni, ugye nem 100%-os autóval kezdtük el, meg nem is azzal fejeztük be a versenyt. Hát az eredmény az ebben a elképesztően erős mezőnyben, ami itt most felvonult, hál' Istennek, megfelel az elvárásoknak, hiszen nem teljes motorerővel mentünk, stb. Úgy gondolom, hogy ma végre újra azt a tempót autóztuk, amit mi egyébként is tudunk. És nagyon megnyugtató számomra, hogy egy ekkora baleset után, amit elszenvedtünk az előző versenyen, így visszakapom az autómat, elképesztő a csapatmunka és a szerelő munka, amit elvégeztek a fiúk. Úgyhogy ez egy nagyon jó érzés, nagyon megnyugtat az autóban, és merünk menni, és nem probléma semmi. Nem vállaltunk túl nagy kockázatokat. Persze a végén azért mentünk egy abszolút második időt, hogy mégiscsak bemutatkozzunk újra a többieknek. Én azt gondolom, hogy ez most így jó volt, és egy kiváló felkészülés a következő versenyünkre Spanyolországban.